사람들이 소문과는 다르다고 말하는 외국인이 있습니다. Ez lenne Korea, egy sütért fizettünk, és ennyi mindent kaptunk még ajándékba. Nagyon-nagyon kedvesek. Észrevették, hogy videózunk, és megkérdezték félve tőlünk, hogy van-e esetleg YouTube csatornánk, hát mondtuk, hogy persze, hogy van, és kihoztak ennyiféle mindent, hát le a kalappal ezelőtt a nép előtt. Hihetetlen kedvesek, Nagyon. és mérhetetlen szeretet árad belőlük. Kóstoljuk meg mindegyik. És italt kaptunk, nem is értjük ezt az egészet. Annyira kedvesek, annyira imádnak adni, hogy ez hihetetlen, annyira jól esik, és olyan jó érzéssel fogunk most innen elmenni, és nem csak azért, mert hogy így kaptunk, hanem hogy tényleg ennyire jó szívűek. Annak ellenére, hogy egy csomóan azt mondták, hogy tök rasszisták, meg hogy így nem szeretik az idegeneket, hát mi egyáltalán nem ezt tapasztaljuk, úgyhogy bekövettük egymást Instán, meg TikTokon, meg mindenhol. Nagyon jó, tök jó ez. 한국 사람들에 대한 이상한 소문이 실제로는 사실이 아닌데 누가 퍼뜨린 건지 정말 터무니없네요.